Te vagy az első. Az ember egyszer belefárad abba, hogy mindig mások között akar jól beszélni. Úgy beszélni, hogy mindenkinek megfeleljen a válasz. Belefárad. Felteszi a kérdést, hogy basszus, miért nekem kell mindig jól beszélni? Úgy beszélni, hogy senkinek ne essen rosszul. Miért én vagyok az, aki annyira próbál másokra figyelni, hogy közben önmagát meghazudtolja mások kedvéért? Miért kell mindig jónak lennem mások érdekeit képviselve? Miért vagyok annyira jó, hogy elviselem mások önimádatát, bizonytalanságát? Egy pontig megy ez így, és betellik a pohár. Elég abból, hogy mások keresztüzében égek. Legyek már annyira értékes önmagamnak, hogy én leszek az első. Csak hagyom, hogy mások is megoldják a konfliktusaikat egymással. Nem szólok bele, nem érdekel. A békén fontosabb, és én nem megváltónak születtem.